Kezdünk 15 méter farmer carryvel, azaz farmer cipeléssel, két oldalon a kettlebell, amire figyelsz, hogy szép feszes deadlift pozícióval veszed fel a belleket, séta közben lapocka összezárva, széles hátizom megfeszítve, feszes a törzs, büszke a mellkas, és így sétálsz a két kettlebell-lel, nem kell elsietni, legyen kontrollált a mozgás. Hogyha helyszűke miatt nem megvalósítható a sétálás, akkor ez nyugodtan lehet helyben térdemelés is. Ugye magad alá forgatod az ülőcsontodat, megfeszíted a törzsedet, és törzsizomból, kórizomból emeled a térdeket, nem lendületből, ez esetben 20 darab váltott lábas térdemelés van. Utána van 10 darab renegade row, azaz renegád evezés, fekvőtámasz pozícióból indulsz, minél szélesebb a terpesz, ugye annál könnyebb, minél szűkebb a terpesz, annál nehezebb. Csípőhajlathoz húzod fel a belleket, ugyanúgy, mint mondjuk egy döntött törzsű evezésnél, és ne forduljon ki egyik oldalra sem a csípő. Hogyha ez kényelmetlen, akkor nyugodtan támaszkodhatsz, ahogy látjátok, a bellnek a golyóján is, és nem pedig a fogantyúján is, ez is abszolút nyugodtan megengedett. Ezután jön 10 darab váltott lábas hátra kitörés, a hátra kitörés sokkal jobban szereti a térdünk, úgyhogy én inkább ezt javaslom. Ugyanúgy farmer tartásban, tehát két bella, két lábad mellett, és szép feszes hátra kitörések. Ugyanez szemből is, ugye feszes a törzs, hátra lépsz, leliftezel, és szépen visszaliftezel, ez ugye az előző komplexben is volt már, úgyhogy ezt most már álmotokból felkeltve is tudjátok. Egy lábas, vagy egy belles verziója is van a hátrakitörésnek, foghatod a belt abban a kezedben, amelyik lábaddal hátralépsz, ez ugye az egyensúlyban egy kicsit jobban fog segíteni, de ennek van egy olyan verziója is, amit most megmutatok, hogy abban a kezedben, bocsánat, még most ez ugyanaz oldalról, tehát azzal a lábaddal lépsz hátra, amelyik kezedben a bell van, és ennek van egy olyan verziója is, hogy a másik kezedben van a bell, ugye ez még egy kicsit ránehezít a törzs egyensúlyra, tehát még jobban kell tartani törzsből, ki is lehet próbálni egyik körben ez, másik körben az, lehet vele kísérletezni. Illetve a hátra kitörésnél ugye minél merőlegesebb vagy a talajra, annál inkább a combra megy a kitörés, viszont hogyha egy kicsit előrehajolsz, abban az esetben pedig inkább fenék fókuszú lesz, tehát fenékre megy. Ez csak egy ilyen kis apróság. Ezután jön 10 darab biceps, azaz goblet tartásban, guggolásban karhajlítás. Könyököket megtámasztod a térdeken, és mehet a karhajlítás. Oldalról is megmutatom, hogy amire érdemes odafigyelni, az az, hogy a törzs az legyen szép egyenes, legyen egyenes a gerinc, büszke mellkas, tehát a mellkas ki van emelve, és semmi más nem történik, igazából csak ugye a karhajlítás, tehát a biceps dolgozik. És a vége az pedig szintén 15 méter farmer séta, vagy pedig 20 darab váltott lábas térdemelés egy helyben.